Üdvözlöm a kedves nézőimet, én Újvafor vagyok, és itt van velem Gamer Patrik MC. Sziasztok, én Patrik vagyok, és most a házat fogjuk megépíteni. Magyarul ez itt a mi kis túlélő sorozatú szigetes valaminek a második része. Jó, és akkor kezdjük is a házépítést. Ja. Hát izéből legyen tölgyfa, nem? Nekem 8. Merre nyíljon az ajtó? Hát ide a tenger felé. Jó, de erre is legyen egy ajtó, én azt mondom. Jó. Vagy. Van nála tölgyfa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Várjál, majd be kell tudni a izét, gyerek. Na, merre vagy? Ja. Szedem a fát. Istenem, szedjél is, mert hát Istenem, ez de rossz, hogy még ide be se generált azt a szarföldet. Ennyi volt a fám, most komolyan. Így. Itt a sarkot hagyjuk ki, így jól néz ki. Majd az ajtót utólag Nem, hagyjuk kiszedjük. ott a sarkot is. Mert a sarkot is izelt ki. Sarkot. De nem be. Igen. Csak nincs kajám. Na. Jó. Szerintem elkezdek sütni egy kis húst. Egy kis húst. Legalább lesz egy kis fényünk is. Addig is ebbe a csetbe így berakom a... Meg fogok halni, mert éhes vagyok. Ott a kaja. Hol? Ott sül, nem látod. Lehet meg mind a kettőt, adjál nekem is egyet. Adok egy almat, egy meg. De most akkor most megyek feltenni. Nem, a nagyobb fákat hagyjuk meg, van egy ötletem. Jó van. Azokat ne is sütni, mert van egy jó ötletem. Van 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hogy van itt 9? Hol? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De! Te valamit rosszul csináltál, gyerek, te kihosszabbítottad! Nem. De! Biztos, hogy nem. Én Biztos, hogy nem. oda raktam le, ahol volt. Csak felépítettem. Na hát akkor meg az a baj. De nem baj az most, hogy egyen hosszabb, jó az, nem? Hát, legyen. Végül is hát, na. Én üvegezek addig. Na. Ne is fogyott a cuccosom. Az esőt elállítom. Na, Isten. Nem zavar. Remélem titeket sem, mert hát de én nem is tudunk dolgozni. Mi?
Nem neked beszélek, hanem a nézőknek. Hogy? Hát hallgassál, az jó van. Csak az első miatt nem volt. Nem. Na hát, ez nagy gyönyörű lesz, Istenem, mit mondjak? Jó fog kinézni, hagyjál. Mit mondjak? Nagyon szép lány fog kinézni, mit mondjak? Jó lesz az. Nem lesz az jó. Majd úgyis szebb lesz. Vagy legyen emelet? Nem tudom. Legyen? Én nem tudom, téged kérdezek ezért. Csinálhatunk akarat. Majd a padlót kell még megcsinálni amúgy. Nem majd az rájön még. Megfátlátni. Jó. Én ezt bepakolom, meg eszek egy húst, és folytatom az üvegezést, az így. Hát akkor itt. Így. Így. Jó, itt is. Fuck. Nincs üveg. Nem csak egyetlen egy üveg kell. Gyerünk. Kösz. Hogy? Van kaja? Nincs. Nincs kaja. Mondom, hogy nincsen. Milyen fa. Körbe értem pont. Ó, de pontos volt. Na. Csak padlót kéne. Na, hát nem tudom, szerintem ez jó lesz. Szerintem jó. Hallod, még először ne csináljunk emeletet. Hát most nem, hát hagyjál, már cuccunk nincsen, amúgy még emelet. Jó, én ide. Hol a virág? Ott van. Ha tudod, én még szedtem egy cserepet, azt beviszem a házba, az jó, az cserébe lesz virágunk is. Gyere, lesz virág. Lesz egy virág. Teszünk fákját. Ide is. Oda is. Így. Most már szét van fákjázva is. Kaja, az nem tudom, hogy honnan a fenéből lesz. Na, és a kakaóbab kéne.
Na, már legalább érünk valamit. Semmi kaja. Ez így jó. Szóval, hogy így megcsinálom. Ez így jó. Lesz hely is. Hú, ez így egy kicsit elég még nehéz így. De legalább ez egy jó map. Ja. Van egy ötletem. Na. Én azt megszerzem. Jó, ez így megvan. Gyerünk azt is leszedjük. Így, az is megvan. Szerintem meg a tetőt csináljuk meg azt annyi. Ja. Jaj. Masszár. Üsd a kapóba. Indiana Jones vagyok. Húha! Na azért ez, na. Az ilyen. Van nálad balta. Van. Így adod. Ja. Hol? Itt. Ez azért egyszerűbb fát művelni. Amúgy a sütit az hogy kell? Mi? Elfelejtettem, a sütit az hogy kell csinálni? Azt én sem tudom. Az jó. Azt nem cukornát kell hozzá. Na de szerintem gyerekek ez a rész ennyi lenne. Házépítés majdnem megvan. Következő részben ezt még befejezzük, és még találunk cukornádat, vagy ami kell. Na, szerkor, ha tetszett a videó, lájkoljátok, ha szeretnétek, hogy folytassuk, iratkozzatok fel a csatornámra. És hát akkor búcsúzok szépen, sziasztok!